Üdvözlök mindenkit, január 31 van, ma almát is körtét metszettem, és ha már a kezemben van a metszólló, meg fel vagyok úgy öltözve kerti ruhába, akkor ma fúrok 2 gödröt is, és telepítek ide 2 cölöpöt egy becsületes támrendszerrel. Egyúttal meg is mutogatnám, hogy minek. Szedermálnának, vagy málnaszedernek, ki hogy nevezi. Ez egy olyan növény, amit én már hiszem 4. éve nevelgetek itt a kertbe, és egyelőre ennyire béna a rendszerben, mint amit most lehet látni, de ez nem azért van, mert nem akartam én jobban megcsinálni, csak egész egyszerűen nem akartam oszlopra pénzt költeni, megvártam, amíg valahonnan beszerzek, kapok ajándékba, mindig valami olcsó megoldást keresek, úgyhogy most végre vannak vasoszlopok, úgyhogy a mai nap további részébe gödröt fogok fúrni, és lebetonozok 2 cölöpöt, aztán majd drótot húzok, és majd becsülettel elrendezem ezt a jövő hét folyamán. De addig is elmagyaráznám 2 szóba, hogy málnaszeder, szedermálna milyen tapasztalataim vannak. Helyzet az, hogy ez egy, hát azt hiszem, skót növény, talán úgy rémlik, valamikor ezt olvastam róla, ami egy hibrid. Tehát azt jelenti, hogy összerakták szépen a szedret és a málnát, és ennek az lett az eredménye, hogy ilyen óriási, szederszerű, nagy, piros szedermálnákat terem, aminek az íze valahol félúton van a szeder meg a málna között, de igazából egyikre se hasonlít teljesen. Nekem nagyon illik, a család kedvence lett az igazság, és jobban szeretjük, mint a málnát, vagy jobban szeretjük, mint a szedret. Épp ezért elkezdtem szaporítani is. Na most igen, kezdjem azzal, hogy szaporítás elsősorban, hiszen akinek még nincs, az valahogy kell tegyen a kertjébe ilyet. Hát legegyszerűbb az, ha ismerünk valakit, akinek van, ugyanis ezek az indák, amiket ez nevel, hogyha leérnek a földre, itt ezt meg is mutatom, tehát hogyha hozzáér a földhöz, akkor ott azon a ponton, ahol hozzáér a földhöz, megpróbálok oda fókuszálni, ott azonnal gyökereket ereszt, tehát ez csak a vége leért ennek a földre, és azonnal gyökeret is ereszt, tehát a legegyszerűbb szaporítási módja ez, tehát még csak el se kell dugni, hanem csak hozzá kell érjen a földhöz az inda, és már lesz is gyökér. B verzió. Ezt is csináltam, az az, hogy lemetszettem így utolsó, mit tudom én, 30 cm-t az ágakból, ezt leszúrtam a földbe, és mind a 2 megmaradt. Tehát itt az egyik, és ott a másik, mind a 2 él és virul. Végig kicsit levágtam az előbb, hogy lássam, hogy zölde, és igen, zöld mind a 2, tehát mind a 2 megfogant, mind a 2-ből lesz szedermálna tő. Na most maga a növény az egy ilyen halálosztó, megmutatom, tehát ennyire tüskés, úgyhogy ezt csak ilyen vastag bőrlakatos kesztyűbe lehet terelgetni. Na most miért kell terelgetni? Hát ilyen hosszú 4-5 méteres zoomolj már te kamera. Na, mi történt? Ez az, magához tért. Szóval ilyen 4-5 méteres indákat növel. Nem túl vastagok, az elején főleg, azért most már így pár év után már kezd ilyen unyi vastag lenni, de igazából nem nagyon vastagak ezek az indák, ezért elég könnyen hajlíthatóak, persze nem nagy ívbe, de hajlíthatóak. Így én, amíg nem tudtam egy becsületes támrendszert összerakni mostanáig, ugye 3 darab ilyen hosszabb bambuszkaró nevelgettem, amiközé spárgákat húztam ki kb. 30 centis távolságra egymástól, és ezen, hát itt megpróbálok helyet lekövetni az ujjammal, tehát ilyen zigzagban, szépen szerpentén alakban felfele futtattam. Na most ez megy, amíg megy, most van körülbelül az a pont, amikor már nem megy, mert a tavaly már annyira hosszú indákat nevelt, hogy miközben itt füvet nyírtam meg, ez az egyszerűen csak már fellöktem a tetejére a végén, tehát már nem rendeztem olyan szépen sorba, azért néz ki ilyen pocsékul most. Most az fog következni, hogy ezt valahogy szétgubancolom, kibontogatom, le fogom teríteni így hosszára a földön, és utána megmetszem, és aztán az újonnan telepített támrendszerre szépen ugyanilyen szerpentén alakba visszateszem. Na most metszés, vagy mit kell ezzel csinálni? Hát megint tapasztalati alapon fogom elmagyarázni. Nem úgy kell bánni vele, mint a szederrel, és nem is úgy, mint a málnával. Tehát mindegyikből egy kicsi. Például, ugye itt is a 2 éves ágakon terem. Tehát azt jelenti, egyik évben hoz egy ilyen nagyon hosszú indát, több méter hosszút, amit
Hát persze, hogyha most mezőgazdász volnék és egy óriási nagy telepítvényen volna, akkor nem így kéne csinálni, ahogy én most magyarázom, ez egy kerti, egy-két tőre vonatkozó megoldás. Azt is lehet, hogy lemetszem. Tehát ha kicsi a támrendszerem, nem tudok vele mit csinálni, akkor egész egyszerűen levágom a hosszát, és nem engedem tovább nőni. Ezt is próbáltam egyébként, ilyen esetben az lesz, tehát hogyha így a legvégét lecsippantjuk, és megállítjuk valahol, hogy onnan majd egy oldal rügyből megindít, tehát tovább fog nőni egészen nyár végéig, viszont az a frissen ránőtt rész az el fog halni ősszel, tehát mivel az alsó része az indának az ugye egy évvel korábbi, lemetszük, frisset hajt ugyan, és akkor gondolhatnánk, hogy akkor jövőben azon terem, de nem, tehát az, ami már az évben nőtt és termett, hiába 2 hónapos hajtás van a végén, ez az egész vissza fog halni. Ez az egyik tudnivaló, hogy metszeni lehet, amennyiben nincs hely, de mint a ültetvényen meg pláne biztos, hogy kell is, de így házi körülmények között, ahol egy-két tő van, ott fölösleges. Ugyanis ezeken a egy évvel ezelőtt hozott ágakon ilyen kicsi, kb. 10 cm-es oldalhajtásokat fog növelni, és azon fog teremni a szedermálna. Erről ide szembe is vágok egy fotót, hogy megmutassam, hogy miről beszélek. No, tehát ugye láthattuk, hogy az ág oldalain minden irányba ilyen kis picike oldalágakat nevel, és azon lesz majd a szedermálna. Úgyhogy minél hosszabbra hagyjuk az ágat, annál több szedermálnánk lesz, és ezzel így tényleg igaz, tehát van úgy, hogy 5-6 méteres mondom ágakat így feltekercseltem, és tökéletesen jó volt végig, tehát tövétől a végéig ez végig terem. Nekem mint egy enyhe félárnyékban van, ugye látjuk, hogy a kerítésen van egy ilyen vacak, hogy a szomszéd azért valamennyi intimitást kapjon, meg én is. Másik dolog, amit tudni kell róla, tehát ugye én nem metszem, én azt csinálom, hogy ezeket az ágakat nyár végéig szépen vezetgetem, és azon majd jövőre, tehát tavasszal ilyen oldalágak keletkeznek, és azon fog teremni a gyümölcs. Mégis kell metszeni azonban, mit? Még az előző évi ágakat. Tehát ezek az ágak, amik előző éviek, és tavaly már volt rajta gyümölcs, azokat le kell vágni. Na most pont ezért itt van egy probléma, ugye én ezt össze kellett volna megcsináljam, de mivel a támrendszer nem volt meg, mind halogattam, aztán most az lett belőle, hogy januárban csinálom. Mit kell erről tudni? Azt kell tudni, hogy legjobb lenne úgy metszeni, hogy rögtön ősszel. Tehát amikor már megettük a gyümölcsöt, meg minden lemegy, akkor ősszel. Elmondom azt is, hogy miért. Azért, mert akkor még az évben ugye termő ág, amin a gyümölcs van, annak ilyen sötétebb színe van. Az évben nevelt tőről hozott új ág, amit ugye szintén felvezetgetünk, az meg még ilyen szép zöld. És nagyon könnyű megkülönböztetni, hogy melyik az, amelyik letermett ág, melyik az, amelyik friss ág. Ezért legjobb ősszel metszeni, ezért is. Másrészt sem értelme ugye itt vegetáltatni egy olyan ágat, amit amúgy is le fogunk vágni a következő szezonba, tehát nincs értelme. Tehát a helyzet az, hogy legjobb az, hogy leterem, levágjuk, és szavasz. A frisságok, amik nőnek, azt felvezetjük, és arról fogunk szépen hamizni a jövő évbe. Végét pedig, ugye, mint említettem, én nem rövidítem meg, hiszen akkor kevesebb gyümölcsöt fogok leszedni. Na most betegségek. Én egyetlen egy betegséget észleltem ezen, a málna betegségét. Ez a gubancs, nem tudom mi ennek a neve, milyen gubancs lárva, nem tudom, de a lényeg az, hogy meg is mutatom. Hál' Istennek tavalyi ágon van, ezért lett volna jó ugye levágni ősszel, de nem tettem meg, úgyhogy most fogom megtenni. Tehát belekölt pont mint a málnánál, belekölt az ágba. Na hát mi történt ezzel a kamerával, eddig még fókusz nem volt probléma. Na végre. Tehát ez az a gubancs, amiről beszélek, ez tele van egy élősködő lárvájával. Ezeket az ágakat tőből vágjuk le, itt van még egy sajnos, mint azt látjuk. Ez is egy ilyen gubancs. Szia! Szóval sajnos a málna betegsége az megvan neki. Hál' Istennek egyenlőre még elviselhető. Nekem ez az első év egyébként, amikor láttam rajta ezt a betegséget, tehát most 4. éves lesz.
most már megjelent ez rajta, de hál' Istennek most is a tavalyi ágakon, amit amúgy is le kellett volna vágnom ősszel. Ugye már csak ezért is jó lett volna ősszel levágni. No, mindegy, hát most fogom levágni. Fent hagyom a tavalyi ágat, nekem most ez nehezebb lesz, hiszen vissza kell lesz néznem, hogy melyik az ág, amelyiken volt ilyen termés, és melyik az, amelyiken nem, tehát amelyik ilyen friss ág. Úgyhogy nekem most ebbe a keszekusza akármibe egy 3-szoros munkamennyiség lesz ezt elkövetni, hogy a tavaly letermett ágakat levágjam, és a tavaly nőtt friss ágakat meghagyjam, majd utána az egészet szétgubancolni, itt hosszára leteríteni, és az új támrendszerre felvezetni. Tehát nem is ezt akartam megmutatni, hát ez volt a kert szégyenfoltja, úgyhogy most ezt rendbe rakom, de azt szerettem volna elmondani, hogy, és akkor össze is foglalom, szerintem, aki szedermálnát akar kiskertbe, pár tövet, nem sokat, az ne úgy bánjon vele, mint a szederrel, és ne is úgy, ahogy a málnával, tehát elültetjük, amit abban az évben növeszt, azt szépen felvezetjük, minél hosszabban hagyjuk, annál több gyümölcsünk lesz. Jövő évben azon ugye a gyümölcs leterem, azt azonnal le is vághatjuk utána, hiszen ő közben már tőről növeszti az új ágakat, amik szintén fel fognak futni, azt hagyjuk, és azon fog teremni azután való évbe. Szaporítani szeretnénk, elég, ha leér az ágvége, tök elég, de ha nem, veszünk néhány ágdarabot, leszúrjuk, és tökéletesen meg fog locsolni kell, ennyi a titka. És betegségei, egyetlen betegség, amit észleltem, és azt is most első évben, ez a gubancs, lárva, atka, nem tudom mi a pontos neve, nem is ez a lényeg, ez sajnos megvan, az ilyen ágakat tőből el kell távolítani. Iszonyat szúrós, de csak olyankor kell ezzel foglalkozni, amikor vezetgetjük az oszlopon, hiszen olyankor tapogatjuk, amúgy nem szükséges úgymond életveszélynek kitenni magunkat, hiszen nem fogjuk fogdosni az ágakat. Na hát ez lenne a szedermálna, ezt akartam megmutatni, most pedig hozzáfúrok 2 gödröt, és csinálok egy becsületes támrendszert. Köszönöm a figyelmet, viszlát!